Most már csak időkérdése az egész. Bezárnak egy kalitkába, azt meg egy zárkába. Miért félnek ennyire tőle? Én nem. De igen, fél. Rettegésben él. Másból sem áll az élete. Maga semmit sem tud rólam. Én mindent tudok magáról. Maga azt hiszi, hogy a csodatevéseim kimerítik a hatalmamat. Miért? Istennek képzeli magát? Semmire való. Tudhat ember. Egy nulla. Maguk attól rettegnek, hogy az emberek Istennek tekintenek. Semmi jelentősége. A legtöbb ember már nem hisz Istenben. Miért? Mert Isten nem erősíti csodákkal a hitüket. Azt hiszi, hogy ha nem hisznek a csodákban egyben, elutasítják Istent is? Természetesen. Maguk Isten nevében uralkodnak rajtuk. Ha nem is hisznek többé benne, azért még félnek tőle. A hitetlenségtől félnek, mert félnek a szabadságtól. Maguk pedig boldogságot adnak nekik. Mi irányítjuk a tudatukat. És aki erre képes a szabadságukat is elvenni. Viszont ha valaki nem hagyja magát, azt megölik. De nem ölhetnek meg mindenkit. Nem ölhetik ki a szeretetet, azt, ami emberivé teszi őket. Amitől ők jobbak nálunk, jobbak magánál. Beszéljen csak, én nem tartozom magához. Nem. Maga csak részesedni akar. Néhány szállat a kezében akar tartani, ha beindul a nagymű. De nagyon téved. Igazán? Igen. Maga haldoklik, tüdőrákja van. Ez hazugság. Gondolja, hogy hazugság. Csak az életét akarja menteni. És maga.